Sziasztok! Az elkövetkezendő pár rövid videóban az airbrushozáshoz szeretnék némi tanácsot adni, egészen az alapoktól. Azt fogom bemutatni, hogy én hogyan is végzem ezeket a munkákat. Legelső az az, hogy hogyan állítom be itt itthon a kis munkafelületet, ahol airbrusolni szoktam. Először is fölrakom az elszívó dobozt, ami nagyon hasznos, hogyha az ember otthoni környezetben szeretne airbrusolni. Ide bekerülnek majd a fújandó figurák. Mögé rakom a kompresszort, aminek a levegő csöve eljön egészen a szórópisztolyig. Mielőtt bekapcsolnám, természetesen összeszerelem őket. Fontos még az, hogy legyen kéznél elegendő szilvia, ez már olyan kevés, hogy mindjárt le is ugrom a boltba vásárolni egy tekerccsel, illetve a festékeim, kis keverőtálca és a higító a megfelelő festék állagának eléréséhez, víz a tisztításhoz és egy kukába szánt kis doboz a különféle keletkező festékes hulladéknak a tárolásához. Így ennyi lenne az első gondolat.